szerintem elérted egy olyan ponthoz, amiben valószínűleg egyetértünk, hogy igenis a magas ambíciók felé kell terelni a hazai vállalkozókat. Szerintem ebben nincs vita. Nem? Tehát, hogy mindenkinek azt kell mondani, hogy ja, gondold át, hogy tudsz ennél kétszer többet vagy háromszor többet csinálni. Szerintem ebben félreértés van, és nem is feltétlenül vita, hogy az ambíció az a cégértékelést, vagy a valós növekedést kell, hogy célozza. Tehát, hogy azt kell mondani, hogy barátom, te menjél abba az irányba, ahol már most az 5 oldalas prezentációdban 3-szor akkorára értékelik a cégedet, és 2-szer akkora tőkét vonsz be, vagy a tényleges üzleti teljesítménybe való ambíciókat kell felfokozni. És ebben hagy adjak hozzá egy másik szempontot, amiben valószínűleg én tapasztalom a legtöbbet, mert a nemzetközi piacon tőkealapok felállítására zajló fundraisinget szerintem mi csinálunk a legtöbbet. És ha ezt 3-4 évvel ezelőtt csináltuk, akkor azt kérdezték az úgynevezett LP-k, limited partnerek, tehát azok az intézményi befektetők, akik a kockázati tőkéseknek adják a pénzt, hogy van-e unikornisotok. Ma most elhangzik az unikornis szó, akkor azt mondjam, hogy hagyjatok engem végén az unikornissal, mennyi bevételt csinálnak a portfólió cégeitek. És a nemzetközi piacon az unikornis az legalább annyira szitokszóvá vált, mint vonzóvá, mert nem az értékelés érdekli most már az úgynevezett LP-ket, hanem hogy mi a teljesítménye a cégeteknek. 3 napja jött ki az a hír, hogy nem tudom én, a Byju's, ez az indiai oktatási tech cég a 22 milliárd dolláros értékelését lehúzta nullára gyakorlatilag, tehát 22 milliárd dolláron csinálta még egy 800 millió dolláros utolsó körét a BlackRockkal, meg hasonló cégekkel, és most nullára értékel mindenki a portfólióban, és azok a döntéshozók, akik eldöntik, hogy melyik startup ökoszisztémában adnak pénzt arra, hogy a kockázati tőkéseknek legyen mit befektetnie, azok egész máshogy állnak már ahhoz hozzá, hogy az értékelés az érdekes, tehát hogy egy növekvő értékelés mellett fektetnek ebbe, vagy érdemi bevételt teljesítő cégeket finanszírozó kockázati tőkéseknek adják a pénzt. Sziasztok! Sok szeretettel köszöntök mindenkit. Én Oszkó Péter vagyok, és ez itt a Doxo Coffee Break. Ma egy különleges rendhagyó adással jelentkezünk, mert a Startup Safari Budapesten készül a felvétel. Többen hallgatnak minket, egy jó 40-50 fő sűrűsödött be ebbe a kis terembe. A felvétel egyébként a készítéshez képest kb. Egy hét múlva elérhető lesz a YouTube-on. Vendégeim Györkő Zoltán és Balogh Petya, mindketten olyan meghatározó arcai a magyar startup ökoszisztémának, hogy be se kéne mutatni őket. De azért én megkérem, hogy egy rövid bemutatkozást tegyetek meg, hogy úgy mindenkit el tudjunk helyezni a térképen, hogy aztán milyen nézőpontból folytatjuk a beszélgetést. Jó. Györkő Zoltán vagyok, a egykori Balabit egyik alapítója. 2000-ben kezdtünk egy nagy ambícióval egy security software céget, 18 évig építettük, végigmentünk mindenon, amit lehet egy cégépítésben elkövetni. Majd eladtuk, és akkor azóta kisnyugdíjas vagyok és hobbiasztalos. Mellesleg angyalbefektető és a Startup Hungary kuratóriumának elnöke. A Startup Hungary-ről mondjál még 2 szót, hogy mindenki értse. A Startup Hungary egy non-profit alapítvány, amit hasonló exitált arcok, beleértve a Petya is hozott létre hány éve? 4 éve. 4. Azzal a céllal, hogy a startup ökoszisztémát erősítse Magyarországon, segítse a kezdő foundereket abban, hogy merre induljanak el, hogy találjanak az útjukra, hogy építsenek csapatot, hogy emeljenek tőkét, és így tovább. Tehát picit a Startup Estonia lebegett előttünk, mint követendő cél. És akkor Petyától kérek egy bemutatkozásról, úgyse tudja senki, hogy ki vagy. Igen, én egy ilyen teljesen ismeretlen, igen, háttérember. Lábújós ember vagyok. Balogh Petya vagyok. Zolihoz hasonlóan én is startupot építettem, ez az NNG volt, aminek az egyik alapítója, vezetője voltam. Egy kicsit több mint egy évtizedig, ugyanúgy eladtam, nyugdíjba vonultam, azóta angyalbefektetéseket csinálgattam, egy pár tucatot, és legutóbb a Start Holding, most már enyerté tőzsdei cégnek vagyok az egyik alapítója, a vezetője, ahol startupokba fektetünk, ökoszisztémát építünk, vezetőket tanítunk. De és hogy a térképen én is elhelyezem magam, Oszkó Péter vagyok, én hagyományos üzleti karriert csináltam, tehát nem startupot építettem, alapvetően multivilágban építettem fel a saját üzleti karrieremet, de aztán ugyanarra adtam a fejem, mint ti, tehát én magam is elkezdtem befektetni, és így találkoztam erről az oldalról a startupokkal, és egyébként a
Oxo Technologies Holding alapítója és vezetője, és a mostani podcastnak a szervezője vagyok. Ugye úgy tituláltuk ezt a mai beszélgetést, hogy a nagy startup vita folytatása, bár nem biztos, hogy mindenki szereti ezt a megnevezést, nem én találtam ki, tehát már egy korábbi konferencián azt hiszem úgy ezzel a címmel jelent meg ez a nagy startup vita, de igazából arról van szó, hogy komoly változások zajlanak a világban, ez érinti a magyar startup ökoszisztémát is, és ezzel kapcsolatban mindenki elkezdte elmondani a véleményét, hogy állunk, mi a helyzetünk, és mi az igazi kiút vagy teendő ebben a helyzetben. Ugye én nekem magamnak még volt dolgom a korábbi másfél évtizeddel ezelőtti nagy pénzügyi válsággal, amikor még elhangoztak olyan kijelentések, hogy hát az nem fog begyűrűzni Magyarországra, a szele se érint majd meg minket, aztán begyűrűzött. Most ezzel kapcsolatban, a jelenséggel kapcsolatban már senki nem mondja, hogy nem fog elérni minket. Ugye jelentősen megváltozott a közeg. Kicsit több mint egy évvel ezelőtt bedőlt a Silicon Valley Bank a Kaliforniában, ami azért egy erős jelzés volt azzal kapcsolatban, hogy az ökoszisztéma az mindenhol új körülmények között dolgozik, és hát Magyarországon is azt látjuk, hogy egész más körülmények között, egész más pénzmennyiséggel dolgozunk. Hogy te hogy értékeled most, milyen a mostani esélye egy új startupnek vagy a befektetőknek, mik azok a kritikus körülmények, amikkel számolni kell? Hát szerintem, ami Magyarországon egy ilyen tripla átokűr rajtunk a startup ökoszisztémát nézve, az első legnagyobb kihívás, hogy nincs elég ambíció, nem hiszik el az alapítók, hogy sokkal nagyobb sztorit építhetnének. Szerintem ebben van közösen rengeteg tennivalónk, hogy nagyobb ambíció, nagyobb álmok legyenek már az indulásnál, viszont ez hiányzik még azért a másik kettő pillér is. A második pillér szerintem a tudás, és ebben nemzetközi felmérésekből is az jött ki, hogy Magyarországon a vizsgált országok közül az egyik legrosszabb a vállalkozói tudás szintje, tehát egyszerűen a cégvezetők, a vállalkozók nem rendelkeznek elég cégépítési tapasztalattal, tudással, világlátással. Biztos, hogy ebben rengeteg feladat van még. A harmadik pedig egy finanszírozási környezet, amiben borzasztó szintre süllyedtünk tavaly. Jelenleg Magyarországon tavaly évben kevesebb, mint 7 euró per lakos került startup befektetésekbe, úgy mindösszesen az összes startup összes befektetésére. Ez összehasonlításban Észtországban tavaly előtt még 2000 euró volt ez a mutató, tavaly már csak 1000, tehát hogy azért csökkent ott is, tehát ott is nehéz év van, de még mindig egy 100-as szorzó van a két ország között legalább. Tehát annyira le vagyunk maradva, annyira pici a finanszírozási tort, annyira kevés a pénz, kevés az ambíció, kevés a tudás. Szerintem vállalkozóként, aki el akar indulni, az úgy is el fog indulni. Tehát ez szerintem egy olyan viszketés, hogy aki akar valamit építeni, az úgyis neki megy 3-szor a falnak, fejjel előre, úgyis el fog indulni, de Magyarországról most éppen szerintem nehéz indulni. Ugye a vita folyamat, vagy hívjuk eszmecserének, az valahogy úgy kezdődött, hogy a Startup Hungary-től volt egy olyan publikáció, hogy elfogyott a pénz a startup piacon, és ez nem biztos, hogy baj. Aztán valami ilyesmi volt a és volt folytatása is. Volt folytatása is, akkor adok lehetőséget, hogy elmond a folytatásra. Szerintem a folytatása ott a nagy állami alapok kapcsán merült ki, hogy a High Ventures nagyon sok pozitív dolgot csinált. Ki is volt emelve kifejezetten. Ki is volt emelve, hangosabban, mert nem hallottak, ki is volt emelve. És Lacival lesz egy beszélgetés. Igen, ott, ami most itt elhangzik, azt fogjuk tudni folytatni. Folytassátok. Mert nem értettünk egyet, és sokszor elmondtuk, hogy nem értünk egyet a befektetés stratégiájával a High Ventures-nek, illetve az államok, és nem szeretném rájuk kihegyezni ezt az egészet. Aha. És azt láttuk, hogy az ilyen állami forrású pénzek elfogytak. És sokkal több egyébként piaci, és ugye ezen lehet vitatkozni, hogy aki a Európai Befektetési Banktól kap pénzt visziként, akkor az piaci vagy nem piaci, vagy nemzetközi korai fázisú tőke jött Magyarországra, akik más feltételekkel, könnyebb feltételekkel, nagyobb értékeléssel vagy nagyobb csekket írtak a startupoknak, és az volt a konklúzió, hogy igazából kevesebb pénz, de jobb cégekhez és jobb cégektől megy, mint korábban. Ez volt a cikknek az ilyen, nem tudom én, vitaindító. Igen, az elején tiket én később hoztam be, úgyhogy igazából ez volt a vita alapja, hogy az most jót tesz az ökoszisztémának, hogy hirtelen jelentős mennyiségű állami pénz elfogyott, és egyébként tegyük hozzá, nem csak állami pénz fogyott el. Önmagában az,
nem tudom én, 15-18%-os hozammal lehetett állampapírokat jegyezni, az azt jelenti, hogy a magántőke is elvándorolt teljesen máshova, és nem a startupokat finanszírozta. És valóban néhány nagyon elkötelezett befektető maradt még a piacon, mint Petyáik vagy mi, vagy nemzetközi szereplőket lehetett még a piacra hozni, vagy néhány angyal befektető, és akkor itt azért nem ugyanazt az álláspontot képviseltétek, tehát a Petya meg azt jelezte, hogy lehet, hogy baj, hogy elfogyott a pénz. Bocs, egy mondatot csak, hogy szerintem ez azért nem újdonság, és most próbálok founder szemszögből, és nem befektető szemszögből gondolkodni, hogy ilyen volt már máskor is, hogy elfogyott a pénz. Abszolút. És a kockázatőke befektetőknek ez egy tipikus viselkedése, mondom én founder szemszögből, hogy egyik nap még azt mondják, hogy nyom padlóig a gázt, adunk majd pénzt, lesz következő kör, toljad, fektess be, vegyél még föl embert, a növekedés a legfontosabb, és utána egyik pillanatra a másikra azt mondja, hogy tudod, hogy rúgják ki 200 embert, mert most aztán nagyon rossz idők jönnek, és most meg kell nyújtani. Csak amikor építesz egy céget... Igazságosak, hogy nem Magyarországról beszélünk, hanem egész világon ez történt. És amikor építesz egy céget, és te lelkesítesz mindenkit, és azt mondod, hogy most 200-an vagyunk, és 400-an leszünk, és így fogunk menni, mert, és másnap azt mondják, hogy rúg ki az emberek felét, akkor tönkrevágod a cég kultúráját, megtöröd a növekedést, egy csomó minden olyan probléma lesz, amit ha konzervatívabban építetted volna, akkor nem lenne. Vagy ha egyébként a VC, aki biztatott, vagy a tőkés, aki nem nevezzük VC-nek, mindegy, bármilyen tőke, aki biztatott, tudná finanszírozni, amit ő kényszerített bele, ő dumált bele, ő győzött meg, hogy így kell csinálni, akkor egyszerű lenne, ugye? De ha 18% az állampapírkamat, akkor a kockázatőkés nem fog tudni fundot rézelni, és dől az egész bili. Igen, tehát itt sokan állnak sorba ebbe az ökoszisztémába, és valójában nem csak az alapító, de a befektető sem tudja kiszámítani, hogy indul egy ukrajnai háború, beüt egy Covid-válság, vagy bármi más. Tehát a hirtelen irányváltások alapvetően jellemzően külső körülmények miatt vannak, és ezek a külső körülmények aztán végigmennek a táplálkozási láncon, és elérnek mindenkit. De Petya, te meg azért azt az álláspontot képviselted, hogy ha kevés pénz van, az nem biztos, hogy csak pozitív evolúciós hatással jár. Hát azért szerintem azt is látni kell, hogy pont amiatt, mert ott a tapasztalathiány, az egyik összetevője a piacnak, hogy tud-e valaki, akinek ambíciója van, elindulni egy céggel, és nem elsőre lesz annyira jó az a cég, hogy milliárd eurós értéket azonnal jövő hétre így szállít, mert egy kezdő vállalkozó lehet, hogy első cég, amiről beszélünk, azaz szerintem az ökoszisztémában nem tudjuk a csúcsdíszt megépíteni, nem tudjuk azt mondani, hogy egy cégnek kéne Magyarországon indulni a jövőre, az kapjon rögtön az A16Z-től Amerikából finanszírozást, és legyen belőle 2 hét múlva unikorn is. Nem tudjuk ezt mondani, meg nem is szeretnénk szerintem ezt mondani. Azért nem tudjuk ezt mondani, mert abból lesz sikeres startup alapító általában, és ez a nemzetközi statisztika, akinek már néhányszor beletört vállalkozósdiba a bicskája, aki már próbálkozott, aki már kapott befektetést, aztán nem sikerült, legközelebb máshogy próbálta és sikerült. És ebben azt remélni, hogy a kevesebb valahogy több lesz, hogy századannyi pénzből, lényegesen rosszabb vállalkozói tudásból, kisebb ambícióból, ez az ökoszisztéma majd valahogy ügyesen, így magyarosan majd megugorja a többit, ez hülyeség. Én azt gondolom, hogy pénz is kell a focihoz, és kis pénz, kis foci. Ha összeomlik ennyire a finanszírozás, akkor annak az a következmény, hogy kevesebb cég indul el, nehezebben jut tőkéhez, és lehet, hogy volt 3 nagyon jó korai fázisú finanszírozás tavaly, szerintem így 3 körül, ami nemzetközit kapott, vagy 4, de hogy összesen a ti számításotokban 20, a miénkben 35, vagy a Deal Room szerint 35 startup indult tavaly, aki kapott finanszírozást, tehát annyi befektetés volt. Ez egy nagyon-nagyon-nagyon picike szám. És ha ebből az összes elinduló startupból a statisztikákat nézzük, minden ezredikből lesz unikorn, és akkor 30 év alatt van esélyünk egyre, de szerintem nincs, de hogy abból nem fog ez kijönni. Szerintem számosságot is kell növelni, ökoszisztémát is kell építeni, tudást is kell megosztani, és ebben egy csomó mindent együtt csinálunk, meg közösen csinálunk, de hogy szerintem nem lehet azt mondani, hogy pénz, az túl sok is van, nem, hát mi ne kell ez pénz. Hát ezt mi okosban megoldjuk, hát magyarok vagyunk. Szerintem ilyen nincs. Ez egy sarkítás, szerintem nem ezt mondtuk, de nem akarok védekezésbe kényszerülni. Támadhatsz nyugodtan. Nem az volt a mondás, hogy nem kell pénz nélkül is meg lehet oldani, hanem az volt a konklúzió, hogy egyébként ezt a nagy visszaesést
persze okozza az állami pénz elfogyása, okozza a makrogazdasági környezet, és a makrogazdasági környezet hat arra, hogy egyébként azokat a kiemelkedő éveket, amik az elmúlt években voltak, azt mindig egy-egy nagy dír húzta föl. Az, hogy 2-3 évvel ezelőtt mennyi volt a szám, abban benne volt egy nagy Bitrise, benne volt egy nagy Xeon, ami most elmaradt, nem volt nagy kör. És ha nincs egy 45... Most hát ezt megint tegyük hozzá, hogy nem Magyarországon maradnak el a nagykörök, hanem egyébként a mindenhol, korai fázisú finanszírozás az nagyjából egyben maradt, és pont ezek a megakörök tűntek el a piacról. Így van, és azok nálunk, amikor egy 70 milliós kört csinál a Xeon, ha jól emlékszem a számra, akkor az éves befektetett pénznek, startup pénznek Magyarországon fele. Ha egy ilyen nincs, akkor nyilván leesik a szám. Tehát ezt nem lehet statisztikaként tekinteni, mert ez véletlen. Világos. De a darabszámot azért... De a darabszámmal tökéletesen egyetértünk, hogy kevés. Tehát amikor azt mondod, hogy 7 euró per lakos, akkor ez lehet azért, mert kevés a tőke, meg lehet, hogy azért, mert nagyon kevés a vállalkozás, aki tőke bevonásra alkalmas. Tehát, hogy alapvetően... Nem mondtam, hogy fogjuk ezt még feszegetni, hogy honnan lesz a pénz a piacról, veletek is, meg utána majd Szabó Balázsral, meg Csillag Péterrel is, de picit szeretnék belekapaszkodni, mert ez nekem nem mondom, hogy mániám, de ezt egy izgalmas kérdésnek tartom, hogy sok kicsit vagy egy nagyot kell építeni. Mert ez szerintem egy stratégiai kérdés, mert alapvetően befolyásolja azt, hogy mit akarunk eladni a piacról, honnan akarunk pénzt behozni, mit mondunk azoknak, akiknek azt mondjuk, hogy érdemes befektetni. Ebben úgy tűnik, hogy gyakorlati szinten sem ugyanazt csináljátok, mert a Startup Hungary, mintha várná az egy nagy unikornist, és attól váltja a megváltást, a Petyáik pedig gyakorlatilag a nagy portfólió építésben és a sok kicsi egymásra pakolásában vannak benne. Érdemes erről vitatkozni, vagy érdemes belemenni, hogy kinek mi a dolga, vagy mi az, ami többet hozhat a magyar ökoszisztémának? Ezzel nem vitatkozni, azért felesleges róla, mert különböző szervezetek vagyunk, beleértve a te alapodat is, akiknek van valamiféle stratégia, és a stratégia mentén dolgozik. És az, hogy a tök egyértelmű, hogy ugyanazon dolgozunk, hogy ezt az egészet szeretnénk jobbá tenni, csak más úton. És a Startup Hungary alapításkor az alapítók hosszú vita után azt mondták, hogy ők hogy a Startup Hungary egy szűk szegmensre fog fókuszálni. Azokra a startupokra, akik valódi globális ambícióval indulnak, olyan terméket építenek, ami globális impactje lehet, és várható, hogy abból az unicorn is az ugye csak egy lufi, meg egy tünet, amiből várhatólag egy globális siker lesz. És megpróbálunk rajtuk segíteni, olyan tanfolyamot tartani, olyan workshopot tartani, olyan példákat hozni eléjük, olyan sikertörténeteket, ami azt mutatja meg, hogy ilyet lehet, de nem foglalkozunk azzal, mert hogy nincs rá kapacitásunk, pedig tulajdonképpen az is startup, aki a 12. kerületben egy csoki manufaktúrát szeretne csinálni a családjával, és a környező utcákat ellátni nagyon jó minőségű csokival. Mert abból lehet boldog, lehet anyagilag nagyon sikeres. Most nagyon készélső startup vagy nem startup? De igen, csak az általán megtett vitafelvetés az ugye nem az volt, hogy most a sarki csoki manufaktúra vagy az unikorn is, hanem mondjuk mi a bajunk azzal, aki $100 millió értékelést ért el, és nem egy milliárdost. Tehát, hogy az miért nem jó? Írtad a cikkedet, és van egy pont, és látom, én vagyok itt a konfliktus forrás, én vitatkozom mindenkivel. Szerintem... Hogy azt írtad, hogy több 100 milliós az többet ér, mint az unikorn, mint az egy unikorn is. Ezt nem tudjuk szerintem megítélni, hogy mennyit. Lehet, hogy ugyanannyit ér. Én azzal nem értek egyet, hogy nem lehet 100 milliós exitre lőni. Olyan nincs, hogy valaki 100 milliós exitre lő. Semmilyen exitre ugyanolyan globális vágyait kell, hogy legyenek, és ugyanolyan globális céget kell nekiállnod építeni, hogy 100 millióhoz jussál, mint hogy unikornishoz jussál, mert ha kisebbre lősz, nem lesz belőle 100 millió. Nem, azzal egyetértek, hogy a lehető legnagyobbra kell lőni, de nem értékelésbe kell a legnagyobbra nőni, hanem növekedésbe. És hogy ne érezze már magát senki rosszul azért, mert csak $200 millió értékelést ért el, és nem csinált unikornis. Tehát, hogy de azért szerintem itt az unikornis tézissel egy dologban vitatkozni. A világban szerintem nagyon-nagyon kevés olyan probléma van, amit könnyen kis tőkéből Magyarországról meg lehet oldani, és $1 milliárd fölötti cégértéket fog pár éven belül okozni. Mert a világnak nem csak ekkora értékű problémái vannak, sőt, nagyon kevés ekkora értékű problémája van, ezért nincs a világban 1 millió darab unikorn is, ugye? Hanem ezért van csak nagyon kevés, és azok is haladok. Magyarországról ezért nincs sok darab kész unikornisunk, nincs nagyon sok ekkora probléma. Azaz, ha azt mondjuk, hogy aki nem $1 milliárd problémát old meg, az
nem startup, aki olyan cégekbe fektet, amiből nem milliárd dolláros exit lesz, az nem befektető. Tehát ha ilyen statementeket tesz valaki, senki nem tett ilyen statementeket. Senki nem tett ilyen statementeket. De hogyha innen közelítjük meg, tehát ha nagyon magasra rakjuk ezt a lécet, az szerintem két okból nagyon káros. Az egyik, hogy szerintem kell majd unikornis, és az egy jeletünete akármilyen egy piacnak, de közben meg kellenek sikeres vállalkozók, akik már tudnak nemzetközi céget építeni, és ha az első cégük 10 millió euróért kell el, a második 100-ért, és a harmadikból lesz majd egy unikorn, és az is szuper. A másik szerintem nem biztos, hogy mindenkinek, minden startupernek azon a pályán kell elindulnia, ahol 99% fölötti failure rate van. Nem feltétlenül kell mindenkinek ezt túltolnia, túlfinanszíroznia, mert abból meg bukta lesz, és én azt is bánom, hogyha valaki tudott volna egy jó 100 milliós céget építeni, de helyett inkább eltörte, és lett semmi belőle, vagy ráment az egészsége és az idegrendszere. Tehát én ezt a túlzott unikornis fókusz, hogy az majd mindent megold, én ezt így érzelmileg sem osztam. Szerintem nagyon általánosítottak, és hogyha visszaolvassátok akár a cikket, akár a kommunikációt, soha nem mondott senki olyat, hogy csak az unikornis a jó, és hogy az unikornis volt meg mindent. A Startup Hungary vonalról mindig azt mondtuk, hogy az, hogy unikornisa van egy országnak, hogy unikornis típusú céget, vagy megfelelő céget tudott építeni, nagy sikert tudott csinálni, az egy jel, az egy minta, hogy képesek vagyunk rá, és eddig nem voltunk rá képesek. És ha megnézzük a tipikus példát, Észtországot, és akkor azt mondtad, hogy nincs annyi globális probléma, hogy sok unikornis lehetne csinálni, mert könnyen, kis pénzből, globális probléma, ki mondta, hogy könnyen, ki mondta, hogy kis pénzből. Szerintem az észtek semmivel nem különbek nálunk, mégis sokkal több unikornisuk van, és ugyanazokat a globális problémákat látják, mint mi. Tehát a három dologban nagyon különböznek, ambícióban, tudásban és tőkeellátottságban. Oké, de az a másik oldal meg azt mondja, hogy az ambíciószintet növelni kell. Akkor azzal kell növelni az ambíciószintet, hogy eléjük tesszük, hogy ilyet lehet, és nekünk is lehet, és mi is meg tudjuk csinálni, csak a megfelelő eszközöket kell hozzá választani. A megfelelő piacra kell bevinni a termékedet, mert a Magyarországon tesztelem, és majd ha már itt sikeres vagyok, megyek külföldre, az lehet, hogy lassú lesz, vagy lehet, hogy rossz következtetéseket fogsz levonni. Az, hogy akkor konzervatív, szemléletű, óvatos magyar kockázatőkét, private equity-t, magántőkét vonok be, aki belenyúkál a bordon keresztül a működésbe, és megmondja nekem a frankot, tehát nem egy kisebbségi befektetőként viselkedik, az biztos kockázatot jelent. Aki az ambíció szintemet visszafogja, az biztos kockázatot jelent, tehát az ideális esetben úgy tudok globális céget építeni, ha az egész rendszer azt támogatja. A megfelelő eszközöket választom, van pénzem a megfelelő embereket fölvenni, a megfelelő piacon indulok el, és mindig hozod a mi cégünket, Anna a Balabitot, hogy az is úgy indult, hogy kis cégből és Európában lépésről lépésre, és utána, és lett belőle egy 100 milliós exit. Igen, és tök büszke vagyok rá, és nagyon boldog kisnyugdíjas vagyok, de ha most újra kezdeném, nem úgy csinálnám, mint amikor akkor csináltuk. Mert 18 évig tartott, és most már azt gondolom, hogy sokkal rövidebb idő alatt is meg lehetett volna csinálni, ha tudom az eszközöket, amivel jól kell csinálni. És miért nincsenek sorozatvállalkozók? Mert 18 évig tart, és utána már kinek van energiája megint 24 órát dolgozni? Elég volt. Nyugdíjasok. Ugye? Ezt leírtad egyébként a válaszcikketbe, és egyetértek, hogy akkor egyébként lett volna esélyed nagy tőkét bevonni, hogy most is ugyanolyan könnyű lenne, abban nem vagyok biztos, de szerintem elérted egy olyan ponthoz, amiben valószínűleg egyetértünk, hogy igenis a magas ambíciók felé kell terelni a hazai vállalkozókat. Szerintem ebben nincs vita. Nem? Tehát, hogy mindenkinek azt kell mondani, hogy gondold át, hogy tudsz ennél kétszer többet, vagy háromszor többet csinálni. Szerintem ebben félreértés van, és nem is feltétlenül vita, hogy az ambíció az a cégértékelést, vagy a valós növekedést kell, hogy célozza. Tehát, hogy azt kell mondani, hogy barátom, te menjél abba az irányba, ahol már most az 5 oldalas prezentációdban 3-szor akkorára értékelik a cégedet, és 2-szer akkora tőkét vonsz be, vagy a tényleges üzleti teljesítménybe való ambíciókat kell felfokozni. És ebben hagyj adjak hozzá egy másik szempontot, amiben valószínűleg én tapasztalom a legtöbbet, mert a nemzetközi piacon tőkealapok felállítására zajló fundraisinget szerintem mi csinálunk a legtöbbet. És ha ezt 3-4 évvel ezelőtt csináltuk, akkor azt kérdezték az úgynevezett LP-k, limited partnerek, tehát azok az intézményi befektetők, akik a kockázati tőkéseknek adják a pénzt, hogy van-e unikornisotok. Ma most elhangzik az unikornis szó, akkor azt fogják mondani, hogy hagyjatok engem békén az unikornissal, mennyi bevételt csinálnak a portfólió cégeitek. És a nemzetközi piacon az unikornis az
legalább annyira szitokszóvá vált, mint vonzóvá, mert nem az értékelés érdekli most már az úgynevezett LP-ket, hanem hogy mi a teljesítménye a cégeteknek. 3 napja jött ki az a hír, hogy nem tudom én, a Byju's, ez az indiai oktatási tech cég a 22 milliárd dolláros értékelését lehúzta nullára gyakorlatilag, tehát 22 milliárd dolláron csinálta még egy 800 millió dolláros utolsó körét a BlackRockkal, meg hasonló cégekkel, és most nullára értékel mindenki a portfólióban, és azok a döntéshozók, akik eldöntik, hogy melyik startup ökoszisztémában adnak pénzt arra, hogy a kockázatitőkéseknek legyen mit befektetnie, azok egész máshogy állnak már ahhoz hozzá, hogy az értékelés az érdekes, tehát hogy egy növekvő értékelés mellett fektetnek ebbe, vagy érdemi bevételt teljesítő cégeket finanszírozó kockázatitőkéseknek adják a pénzt. Tehát én ezért tartom izgalmasnak, hogy ez csak szóhasználat sokszor, hát de ez orientál, ez a szóhasználat. Igen, de szerintem vannak csaló és nagyon kapzsi befektetők, de szerintem a befektetők nagy része nem hülye, és akkor ad valamire unikornis értékelést, vagy dekakornis, mert ugye már ilyen is van, meg mit tudom én, értékelést. Ha valamiért elhiszi az üzleti modellt, hogy ez oda fog jutni, hisz a jövőbeni teljesítményt, az elvárható jövőbeni teljesítményt értékeljük kockázatitőkénél. Nem úgy, mint a konzervatív private equity-nél, ahol megnézem, mennyi az EBITDA, a profitot szorzom föl valami szorzóval, mert hogy indulattól 10 év alatt jól fog megtérülni a pénz, amit betettem osztalékágon, és ez egy nagyon jó cash termelő. Nem is erről beszélünk. Hanem a növekedésbe vetett hitet értékelem. Csak nem mindegy, hogy a cég értéknövekedésbe akarunk hitet, mert azt már kevésbé hisszük el, vagy a bevétel növekedésben. Én elfogadom, hogy egy kockázatitőkés... De a kockázatitőkés mit vár el tőled, hogy egy értékelést adjon? Támaszd alá egy olyan üzleti tervvel, amitről többé-kevésbé elhiszi, csinál be egy konzervatívabb verziót, és ha még úgy is jó, többé-kevésbé elhiszi, hogy ezt tudja teljesíteni, akkor megadja az értékelést. Ha nem hiszi el, akkor nem fog neked értékelést adni, vagy nem fog neked pénzt adni. De mindenki máshogy adja meg az értékelést. Tehát 3 évvel ezelőtt egy kockázatitőkés befektetett arra, hogyha te megháromszorod az ügyfélszámot, tök mindegy, hogy veszteséges vagy, a következő körben el fogják hinni, hogy 3-szor annyit ér a céged, ezért én befektetek ezen az értékeléssel, mert a következőnél majd 3-szor. Ma már pontosan tudja, hogy a következő körös befektető is azt fogja nézni, hogy egyébként bevételben mit hozol, nem csak ügyfélszámban. 2000-ben, amikor volt az internet lufi, akkor ugyanez volt, aztán 2008-5 ugyanez volt, mert a kockázatitők ebből a szempontból nem tanul, hanem megy a hype-a, és szerencsétlen founder megpróbál megfelelni. Nagyon egy oldalon fogalmazunk, meg szerintem a founderek is mennek a hype-al, nem csak a persze, akkor megy a könnyebb úton, és ha sok pénzt lehet könnyen, olcsón emelni, csak akkor most a hype ciklusnak éppen a korrekciós ágán vagyunk. Így van. És az a kérdés, hogy a hype ciklus korrekciós ágán mi a helyes stratégia, mit tanácsoljunk a foundereknek. A működő cég. Igen, Petya már régóta. Igen. Jó, itt szerintem csak annyi, hogy ami az inflációban látszik, az mindig az, hogy mennyire értékelem túl a jelent a jövőhöz képest. És amikor magas az infláció, magas a hozamkörnyezet, az azt jelenti, hogy a jövőjében nem fektet senki, magánszemélyek se kevesebbet költenek a saját tanulásukra, nem újítanak be házat, mert félnek a jövőtől, inkább mindent ma elköltenek, meg a mára költenek, vagy takarékoskodnak, de nem fektetnek be. Ugyanez igaz a befektetőkre, ugyanez igaz mindenkire a piacon. Magas infláció, magas hozam elvárás azt jelenti, hogy a jövő leértékelődik, elértéktelenedik. Ez azt jelenti, hogy most, amikor még egy viszonylag magas hozamkörnyezet, magas inflációs környezetben vagyunk a korábbi évekhez képest. És nemzetközileg még ott is vagyunk, tehát Magyarországon hihetjük azt, hogy lement az infláció, de Magyarországon most rekordmagasra ment le. Tehát, tehát arra szintre ment le, ami nemzetközi szinten még magas, és azon a szinten is maradunk körülbelül. Tehát most még egy magas inflációs környezetben vagyunk. De nemzetközileg is magas inflációs környezet, ez azt jelenti, hogy a jövőben kimutatott értékünk nincs úgy beleszámítva a cégértékbe. Ezért felértékelődik az a cég, ami most tud pénzt csinálni, ami nem megy csődbe fél éven belül, ha nem kap pénzt, áthelyeződik a hangsúly a kockázati tőkének is. Amikor majd megint dübörög a gazdaság, és megint nincs hova dugni a pénzt, akkor majd megint olyan cégeket fognak keresni, aminek az üzleti tervének az 5. évében van a legtöbb érték. Most azt keresik, ami már az első évben, meg a másodikban is értelmes, és az 5. évre már csak legyintenek, hogy az lári-fári azt már kinézi. És ez a fókusz, hogy rövid vagy hosszú fókuszban nézi a befektető, ez mindig a hozamkörnyezettel ingadozik. Most épp odafutottunk ki, hogy ezért nem érdekel senkit az unikornis értékelés, mert azok a cégek, amiknek a növekedés miatt majd 5 év múlva sokat érnek, azok most nem érnek sokat. Azok most keveset érnek. Úgyhogy az egész iparágban globálisan van egy visszarendeződés arra,
hogy közvetlenebb, gyorsabb sikereket keresnek. A másik meg szerintem van egy ilyen folyamatos ára a tőkének, ami egy optimizmust is vezényel. Amikor nagyon sok tőke van, az azt jelenti, hogy minden nagyon sokat ér, mert mindenki venni akar valamit, befektetni akarja valahova, ami létrehoz unikornisokat, felhajtja az értékeléseket, felhajtja az árakat. Most nem ez az időszak van. Most olyan céget érdemes szerintem indítani, aminek nem az 5. évében megváltjuk a világot, hanem aminek az első éve is ki van találva, meg a második éve is, és sokkal nehezebb tőkét bevonni. Magyarországon ez a fő kívás, hogy az első kört lett borzasztó nehéz bevonni, utána a másodikat szinte lehetetlen, a harmadikra meg már jönnek a nemzetközi befektetők. De a korai finanszírozás nagyja eltűnt a piacról, eltűnt a High Ventures, mert elfogyott a pénze. Kifutottak az S3-as alapok 70 milliárdnyi pénzükkel, a kijelzési időszak végére értek, és kifutottak az inkubátorok, az most pont idén januártól indul újra, hogy lesz inkubátor pénz, úgyhogy a legelső fokozat egy picit javulni fog a következő 2 évben. A mikro legelső korai 10-20-30-40 millió forintot a következő 2 évben könnyebb lesz egy picit megszerezni, mint tavaly volt, mert tavaly szinte esélytelen volt. A 100-200-300 millióra most a piacon szinte senki nem nő, vagy tehát, hogy évi pár díjra van összeg. OVC az egyetlen, aki ebben most talán valamit csinál, majd meglátjuk, hogy praktikusan ebből mi valósul meg, de ott van egy hatalmas finanszírozási gap, és szerintem azt várni, hogy a nemzetközi befektetők majd megfinanszírozzák a teljes magyar ökoszisztémát, az nem. Az biztos, hogy nem fog meg. Hogy nem fogják az egész magyar ökoszisztémát megfogni. És ami számomra nagyon aggasztó, hogy nagyon kevés a darabszám, aki első finanszírozást kap, és a High Ventures-nek kimutatottan az lett a hatás, hogy egy ideig nagyon nagy lett ez a darabszám, majd ahogy elfogyott a pénz, akkor ugyanoda esett vissza az ökoszisztéma, és érdemben a magántőke befektetések korai fázisban a darabszámuk nem változott az alatt a 7 év alatt sem. Azaz, ami egyetlen kritika, de majd erről még sokat fogunk szerintem beszélni, hogy nem sikerült az állami és EU-s pénzből a magántőkét megmozdítani, hanem a magántőke kapott egy versenytársat, lett befektetés, kaptak induló cégek pénzt nagy darabszámban, de a magántőkettől nem mozdult meg, és amikor az elfogyott, akkor pont ugyanott hápogtunk, mint előtte. Hát Magyarországon továbbra is hiányzik a 3F, Friend Family Fools, az az első körös tőke, és a High Ventures a 9 millió, 15 milliójával azt váltotta ki, mert az átlag vagyon nem elég nagy ahhoz, hogy mindenki azt tudja mondani az unokaöccsének, hogy indulsz egy vállalkozást, nesze itt van 9 millió forint, próbálkozzá, mert hogy ő nem vár semmit cserébe, mert ismeri, mert szereti, mert nem tudom, és ez a 3F definíciója. Ha nem nagyon korán belépnek a profi angyalok, akiknek már valamiféle elvárásaik vannak, vagy belép egy nagyon korai fázis szervezet, akinek valamiféle elvárásai vannak, tehát sokkal előbb belekerülnek a cégek a hivatalos elvárások közé, vagy a befektetői kamatelvárások mellé. Igazából reagálva Péterre, amit mondtál, az egész értékelés, unikornis, túltőkésítés, szerintem minden alapító van egy álma, és akar építeni egy céget, és egy jó céget akar építeni, és hogy az egy 12. kerületi csoki manufaktúra, vagy egy globális vállalkozás, ez tök mindegy, neki van egy álma, azt akarja megépíteni, és az a legkönnyebb utat próbálja megtalálni. Ha ez úgy működik, hogy valaki valamiért láthatólag olcsón sok pénzt akar adni, akkor el fogja fogadni, mert neki az a könnyebb, ha sok pénzt fogad el. De én még olyan befektetőt nem láttam, aki nem azt mondta, hogy támaszd alá egy hihető üzleti tervvel, hogy mennyi pénzt kérsz, és akkor változhat, hogy 10%-ot kérek a cégedből, vagy 5%-ot kérek a cégedből, ezért az alátámasztott számért. De olyan nem volt, hogy csinálsz egy üzleti tervet $1 millió, és azt mondják, hogy kérjél inkább 2, és azt mondja, jó, hát akkor adjatok 2. Jó, de akkor írj egy üzleti tervet, amiben elhiszem, hogy a 2 hatékonyan használod föl, és a végén valahogy vissza is fog jönni. De nem, bocsánat, belemegyünk egy nagyon, belemegyünk egy nagyon speciális szakmai kérdésbe. Nem tudom, hogy a közönséget fárasztuk ezzel, de a befektető, különösen a későbbi fázisokban hozamelvárás mellett fektet be. De most a korai fázisról beszéljük itt, szerintem a szíviztéről. Csak hogy van olyan, hogy a befektető azt mondja, hogy adok neked 2-szer annyi pénzt, és aztán remélem, hogy jól költöd el, de ha nem, az is a te bajod.
Mert nekem hozam-elvárásom van, tehát amikor exitet csinálunk, akkor én úgyis megkapom a nem tudom én 20-25%-os hozamot a pénzből, és hogyha te rosszul költötted el, akkor igazából te kapsz majd a végén kevesebbet. Tehát a befektetőnek egyébként viszonylag egyszerű pénzügyi logikája is van arra vonatkozóan, hogy miért mondja azt, hogy figyelj, nagyon jó ez a cég, látom, hogy nagyon mentek, és egyébként tudunk is ilyen magyar sztorikat, hogy elsőre nem egyeztek meg, és visszajött a befektető, hogy figyelj, akkor kétszer akkor értékelésen kapsz kétszer annyi pénzt, és a alapító nem gondolta át, hogy ezzel ő vállalt kockázatot, nem a befektető. Mert a végén, ha nem lesz akkor exit, amit megálmodtak az elején, akkor a befektető még mindig elviszi 25%-os hozammal a pénzt, és az alapítónak kevesebb meg pénz liquidation marad. preference, az a Silicon Valley sorozat második epizód, amikor megmagyarázzák, hogy a nagyobb értékelés nem feltétlenül pozitív. Szerintem ott van. De igen, ennek ellenére nem mindig világos az alapítói tárgyalásoknál. És bocsánat, tehát most már minden rosszat elmondtuk a befektetőkről, és nagyon, nagyon idealizáljuk az alapítókat. Tehát azért különösen az állami pénzköltés eredményeként azért nagyon nagy boom volt a startupok számában és az alapítók ebben a rendszerben való becsatlakozásában. Én azért nem állítanám azt, hogy minden egyes alapító, az alapítók 100%-a, aki oda megy egy befektetőhöz, az pusztán azzal az álommal megy oda, hogy világcéget épít. És nem csak azzal az álommal, hogy be lehet vonni ezt a könnyű pénzt, 2 év alatt elköltöm, aztán majd meglátjuk, mi lesz, az is lehet, hogy nem lesz belőle semmi. Tehát, hogy mind a két oldalon van morál hazard. Egy utolsó kérdést tennék még fel, amit egyébként majd tovább fogunk beszélgetni, de hogy nagyon evidensen mondjuk ki azt, hogy Magyarországon nincs magánmegtakarítás, nincs még pénz, amit el lehetne költeni a startupok finanszírozására. Ehhez képest azt látni, hogy az elmúlt 10 évben Magyarország az egyik vezető ország a lakossági megtakarítási hajlandóságban, tehát bőven GDP 10%-a fölött van a lakossági megtakarítás. 2010-ben körülbelül a lakosság pénzügyi megtakarításának a tömege az 20 000 milliárd forint volt. Ez most az utolsó MNB statisztikák szerint márciusban 54 000 milliárd. És borzalmas rossz struktúrában van befektetve. Ebből az 54 000 milliárdból egyébként 20 000 milliárd. 90%-a van egy embernél, a többien? Nem, egy embernél ebből 1000 milliárd van, ezt tudjuk, de még mindig maradt 53 000 milliárd. Ebből 20 000 milliárd egyébként készpénz és folyószámla. Tehát nincs befektetve. Így van, és akkor van egy viszonylag jelentős állampapírállomány, meg egy viszonylag jelentős befektetési egyállomány. Tőzsdei részvényekben alig több mint 2000 milliárd egyébként, az 54 000 milliárdból, és mondom 20 000 milliárd készpénz és folyószámla. Tehát, hogy azért ebben az is benne van, hogy nem biztos, hogy elérjük azokat a forrásokat, vagy azokat a tőkéket, amik egyébként nagyobb mértékben állnak rendelkezésben Magyarországon, de hogy még ott is van helye edukációnak. Abszolút egyetértek, és szerintem a Petyáik a cápák között egy zseniális edukációs vonalat visznek, mert hogy rengeteg embernek kinyílt a szeme arra, hogy ez valójában mi, meg hogy létezik, és én az első évadban imádtam, hogy voltak ilyen kis magyarázó feliratok, hogy mit jelent az, hogy profit, és akkor oda volt írva. Szerintem ez a gazdasági tudatosság. Van-e feladatunk azzal kapcsolatban, hogy az államtól szerintem körülbelül most azt lehet várni, amit megtettek. Inkubátorprogram indult, korai fázisban valami lesz, egyébként szerintem gyorsan el fog fogyni a pénz. A külföldi befektetőkről megegyezhetünk szerintem, hogy csak nagyon jó dílre eseti jelleggel fognak idejönni, és akkor van esélyünk arra, hogy ezen kívül csináljunk valamit itthon. Szerintem ez a legfontosabb, amit mondtál, hogy azt kell megtalálni, hogy ki, milyen struktúrában, hogy tudja a magántőkét mozgósítani. Erre te is, mi is az egyik kísérletünk, hogy a tőzsdén keresztül mozgósítsunk magántőkét, hogy utána azt innovációs ökoszisztémába fektessük, startupokba, de ugyanígy szerintem a programoknál, és akár az inkubátor programnál, az egy pozitív jel, hogy az államot azt kereste, hogy van egy állami támogatási tömeg, ezt hogy tudja úgy odaadni a startup ökoszisztémának, hogy a startupokhoz kerüljön, de ne az államnak kelljen ilyen végtelen 100 oldalas szerződésekkel startupokba befektetőként, tulajdonosként megjelenni, hanem piaci inkubátorok saját pénze mellé, és ahogy rakják a pénzüket, odaad az állami támogatást. Szerintem ez egy sokkal jobb struktúra, mert én azt hiányolom, hogy hol találunk olyan mintákat, amiben a közösségi pénz, ami biztos, hogy kelleni fog, mert nagyon kevés a pénz, és a piaci VC az Magyarországon akár csak 90%-ban van közösségi pénz az alapjában. Tehát, hogy a kevés pénz mellé kell az állami, kell az EU-s forrás, de azt megtalálni, hogy ez hogy kooperatív forrás, és hogy nem versenyző forrás. Mert ha azzal kell küzdeni, hogy egy állami szereplőnek olcsóbb a pénze,
ezért magasabb értékelésen több pénzt kínál, nyilván rosszabb, bonyolultabb feltételek mellett, de alacsonyabb százalékot kér, több pénzt kínál, mert nem feltétlenül fontos neki, hogy megtérüljön, akkor az angyalbefektetőket kiszorítja. És szerintem azt kell megtalálni, hogy tudjuk az angyalbefektetőket aktiválni, hogy lesznek belőle sikersztorik, és hogy lesz jelenlegi 20-30 angyalbefektetőjét, hogy lesz Magyarországon 500 angyalbefektető. Mert akkor meg lesz a magántőkének és a sokkal erősebb szerepe a piacon. És szerintem ez az egyik kulcsa ahhoz, hogy jobb ökoszisztéma. Jó, tehát a kiszorító hatás az most eltűnt, tehát hogy az állam most nem szorítja ki az angyalbefektetőket, már csak kérdés, hogy a vákuumhatás, ez beszívja az egyébként valójában nagyobb arányban meglévő tőkét, mint amennyit mi egyelőre be tudunk vonzani a piacra. Zoli, ehhez volt még? Persze, tehát a Startup Hungary-nek alapvetően az a szerepe, hogy segítsen a tudatosításban, tehát abban, hogy aki szeretne egy startupot indítani, és ahhoz kockázatőkét akar bevonni, vagy külső forrás, pénzügyi tőkét akar bevonni, azért mi az, hogy liquidation preference. Mert amíg nem tudja, hogy mi az, hogy liquidation preference, addig nem fogja átlátni a hozamelvárást, nem fogja átlátni a kockázatát a túlértékelésnek, és csapdákba fog belesétálni. Tehát szerintem nekünk ez a dolgunk, hogy ebből tudást adjunk, a petyáik ugyanezt teszik, és emellett közösséget építsünk, hogy a hasonszerűek megtalálják egymást, és válaszoljanak egymás kérdéseire. Aki már tudja, mondja el a többieknek. Másképp nem fog menni. Tehát nem fogjuk mi tudni meg tanítani az egész országot arra, hogy kell vállalkozni, ők magukat tudják megtanulni. Iszonyatos mennyiségű forrás elérhető online, nagyon sok információ van, most abban kell segítenünk, hogy jól szűrjenek. A saját stratégiájuknak, a saját cégüknek megfelelő irányba menjenek. Tőkében, üzleti stratégiában, költségszerkezetben, növekedési elvárásban és mindenben. Szerintem megegyeztünk benne, hogy az alapítókat és a befektetőket is bőven kell még edukálni. Én köszönöm, hogy ezt így csináljátok folyamatosan, és reméljük, hogy ennek minél hamarabb pozitív, látható eredménye lesz. Köszönöm a beszélgetést, az időnk nagyjából lejárt. Biztos, hogy fogjuk még folytatni mindenféle felületeken, minden frontokon. Egy gyors kommentem még lehet, mielőtt itt eltapsoljuk a dolgot? Persze. Hogy szerintem annál kevés jobb dolog megy van. még a felvétel, ugye? Annál szerintem kevés jobb dolog van, amikor vérre menő vitákat folytatnak, exitelt startupperek arról, hogy ki szerint hogy lehet jobban építeni az ökoszisztémát. Amikor azért ütjük egymást, meg azon vitatkozunk, hogy de szerintem ezt a felét kell emelni először, de szerintem azt a felét. Igazából ugyanazt a célt akarjuk, ugyanazért küzdünk mind a hárman, ugyanaz a célunk, hogy ez jobban működjön, és mindenki erejét bevetve ezen van szerintem, és ez egy klassz dolog. És az, hogy közben folyamatosan vitatkozunk, hát magyarok vagyunk, tartsunk szét. Tehát, hogy tehát, hogy valójában még csak nem is... előre visz. De igen, de valójában még csak nem is tartunk szét, tehát nagyon sok mindent közösen csinálunk, és azt úgy lehet közösen csinálni, hogy mindenki hozzáteszi a saját gondolatait, úgyhogy tényleg még egyszer köszönöm, hogy elfogadtátok a meghívást. Köszönöm, hogy itt ennyien meghallgattatok minket, és köszönjük azokat, akik online követnek minket. Ha tetszenek a beszélgetéseink, akkor iratkozzatok fel a YouTube csatornánkra, vagy hallgassatok minket a Spotify-on. Sziasztok! Köszönjük szépen!